Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a megjelent kedves szülőket, nagyszülőket, meghívott vendégeinket. A mai napon évzáró van megint, ismét, mint eltelt megint egy év, és a gyerekek számot adnak önöknek azokból a versekből és énekekből, amit tanultak, és most megnézhetik az elsőnek a kis csoportosok műsorát, később pedig a középső nagycsoport műsora fog következni. De mielőtt elkezdődne, engedjék meg, hogy egy pár szóval hagyd köszönjem meg polgármester úrnak és az egész képviselőtestületnek mindazt, amiben segítette a munkánkat, hisz egész évben bármit kértünk, hála Istennek minden teljesült, és a gyerekek számára is nagyon sok mindent biztosítottak. Én nagyon hálás vagyok, nem akarom sírni, de nagyon nehéz az élet. Tehát az a helyzet, hogy tudják, hogy megyek nyugdíjba, és nagyon-nagyon örülök annak, hogy ez az óvoda egyre szebb lesz, és mindent megtett érte a polgármester úr is, és nagyon sok jó szándékú ember, hogy ez így legyen, és én ezért nagyon hálás vagyok, és persze nyilván hálás vagyok a kedves szülőknek, SMK-soknak, és nagyon-nagyon örülök mindazoknak, akik olyan nagyon úgy láttam, hogy tényleg szívből, lélekből annyira segítették a mi munkánkat, és ezeket nem tudom felsorolni, mert olyan sokan vannak, hogy fogadjátok ezt el így, hogy tényleg szeretettel nagyon boldog vagyok, hogy ennyien segítettek minket. Szeretettel várják, piros lassúr friss csipóba, szívesen csinálják. Ha nincs csipó, ha nincs karács, mit tehet az ember? Köszönni a vendégeket nagy meleg szeretettel!
Bye.
Tekeredik a kígyó, édes akar lenni.
Vígan játszadottak a belőfényes mezőn, virágból virágba szálltak, mind a hárman, a kis házukhoz. De a kis házuk ajtaját nem tudták nyitni. A sárga pillangó így szól. Helyi kis házba tudom, hogy majd elmentek a sárga turkába. A sárga pillangó kérdelni kezdte. Yeah.
volt körülkéje, nem viselt kalapot. Addig izget mozgott, még kirepett a bőre, leesett a földre, helyre fényes legény kelet belőle. Hoppálói zöldőre, két szál lesz szöve, szia fúj a fúj dogája, harmadnapos hajdogája, sűrű, sűrű, rá, sűrű, sűrű, rá, lefújt egy falevél, szelep hátán útra kér, hegyen, völgyön átrepül, ha elfárad, lecsúcsul. Elszúnyók el szenderek, aztán jönnek új szelek, libe, pörög, messze száll, világ végén majd megáll. Hétfőn eszem, makkot jártam keddendében, földre tettem szerdán, vettem csütörtökön, megöltöztem, pénteken csak nézegettem. Szombaton már beszélgettem, és akár hiszel, akár nem. Vasárnap az én tőgyfámról, annak mind a 10 ágáról, 100 szemmakot leszettem. Fekvéri kapitány üzenetet küldött, kére kirányát, szentiket, jobbikat, kacsunak a sabbikat. Az irányom nem eladó, csak a házban maradandó, rics, locs, koszorú, elekite szomorú. Fekvéri kapitány üzenetet küldött, elindult a világba, szellőszekér alaját, kocsis jár a kiabán. Jó lenne, ha felvennél, s egy faluig elvinnél, egy faluig kettőt, elviszlek a felhők. Igen, vittek, egyikre letette, most is ott felsézővel, soha nem talált. Kiszaladt a diófa, nem játszhattunk alatta, majd megújult a vasra, majd játszhattunk alatta. Kiszaladt a diófa, nem játszhattunk alatta, majd megújult a vasra, majd játszhattunk alatta. Töknak, befűzöttük tegnap, réped ropog, zeng a nász, szél, vitti végre. Még a télje öt nap, oda sül a töknak. Kireli vatta, utca, csupacsán, csupacsán, semmi nemi, kirapán. Fának, ne menjetek, ne havának!
kukorita, így maradtom dagonyálta, és így tanak, hogyha fáznak, zírből zöldő kukorita, szereti a mangalita, kis malacskát idegeltek, ennyi valót hoztam nektek. Csöpöztettem zsebkendőt, mert szívott anyám érte, annak, aki megtalálja, csókot adok érte. Szabad kézre, szabad szomban, szabad szabadulni, szabad szabadulni, szabadulnak, ez már csókot adni. Minek a medvének bunda, hisz a teret átalussza. Bebújik a barlangjába, a hidegre fittyet hányban. Mellette a kicsi pacsa, vígan horkol a sarokban. Álmodik jó édes mézről, macskó kedvenc ételéről. Csancsok hozzá egy kicsit, pedig hát ez nem illik. Macskó, rumbó, írgum, burgum, mondám rongyos. Mind a kettő szép cinke szállt az ablakomba. Egyik fején szén sapka, másik fején kék sapka, úgy ültek az ablakba, de elülhetünk ki. Kaptak jó több napot, mind a kettő jó napot, azt sem mondták jó napot, menni mására kérni. Január és február fázik télen a madár, minden nap eljöttek ebédelni hozzám. Megvan még az ablakom, van diom, van magom. Jövőre is kirakom, visszavárom őket. Mondjon Isten, minden jó ez új eszendőben. Jobb idők, mint a haj volt ez új eszendőben. Jó tavasz őszelek, jó termést és jó vásár, ez új eszendőben. Hagyjon Isten minden jó, ez új eszendőben. Drága jó volt, olcsó sor, ez új eszendőben. Jó kenyeres szalonnák, 12 hónapon át, ez új eszendőben. Hagyjon Isten minden jó, ez új eszendőben. Thank you.
minden délben melengetem, napsütésben, ebéd után lepjenek, átkarolom kedvet. Én után majd tisemnázom, kicsi majd tisemnázom, a csirámat és kapom, néget éredni a napom. Felveszem pizsamámat, megölelem anyukámat, hogy mosolyog fent az égen, el a szóval sötétségben. Bye.
tökök, mert ez a sehol se lát, kerülte az iskola. Azt gondolta, hogy a fék hálószövi rég, és kemencét fűt a bok, ottan sülnek a cipok. Azt hitte, hogy szűcs az ács, zsakszalmát sző a takács, sziklát hazad a szakács, libát patkol a kovács, míg más olvasott, nem ilyet, ő csak ordítani vért. Megette a könyvlapot, utána tintázott. Csak azt mondom, lövölöm, uralkodj én a tököm, mert ez a sehol se lát, kerülde az iskolát.
kicsik voltunk, nagyok leszünk. Évolgat az iskola, csingilingi, gyertek, gyertek, szól a csendő szép szava. Megyünk imma, hogy leveljünk, kedvesik álmok, becsük, te azért most ostobarásként, mégis könnyes a szemünk. De jó is volt ide járni, mennyi öröm van itt rám, sok-sok mese, ének, játék, napsugor a szép világ. Itt játszottunk télen, nyáron, nőttem és jelenőtt a szék, macó, labda, autó, tanítanás és mesék. Hely, de jó volt ide járni, ugye viszont gyerekek? Ohó, néni, akár csak az édesanyám szeretem. A kicsi Gábor kóttam, most tenyérem könnyen én is. A kicsiknek most én mondom, de is megnősz kicsit. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola, de téged szép óvodán nem felejtjük el soha. Elsős leszek, itt hagyom az óvodát, ide jöttem minden reggel három hosszú éven át. Elsős leszek, iskolába indulok, nem mondom meg senkinek, de kicsit azért izgulok. Elsős leszek, lesz majd sok új barátom. Olvasd is, tudni fogok, mire itt a karácsony. Kicsit félve érkeztem meg hozzátok. Három éve szeretettel, szép mesékkel vártatok. Játszottam is, tanultam is,
nőttem is egy jó nagyot. Évek szálltak, itt az idő, eljött e nap, búcsúzok. Köszönöm, hogy szerettetek, vigyáztatok is rám. Isten veled, óvó nénik, drága kedves óvodám. Drága kedves óvodám. Három éve, kicsit félve, érkeztem meg hozzátok. Három éve, szeretettel, szép mesékkel vártatok. Játszottam is, tanultam is, nőttem is egy jó nagyot. Évek szálltak, itt az idő, eljött e nap, búcsúzok. Köszönöm, hogy szerettetek, vigyáztatok is rám. Isten veled, óvó nénik, drága kedves óvodám. Drága kedves óvodám. Drága kedves óvodám. Drága kedves óvodám. Kérlek, ezért ne edzs most még fájó könnyeket.